Magyarországon a lakosság mintegy 10%-a szenved különböző eredetű és mértékű halláskárosodástól, köztük több százezer a nagyot halló, valamint 60 ezeren siketek. Nekik a jelnyelv segít a mindennapi életben, azonban a magyar jelnyelv csak 2009 óta hivatalos nyelv Magyarországon. A hallássérült személyek számára teljes körű kommunikációs akadálymentesítést a jelnyelvi tolmácsszolgáltatás jelent. Ez egy 3 éves pályázat, és alapvetően megyei bontású, ez azt jelenti, hogy most arra lehet pályázni, hogy a következő 3 évben, 18 április 1-től kezdődően, melyik megyében, melyik civil szolgáltató lássa el ezt a feladatot. A civil fenntartó feladata az, hogy ő foglalkoztassa ezeket a jelnyelvi tolmácsokat, és hogyha a diszpécserhez jelzés érkezik, igény érkezik, hogy mondjuk holnapra az orvoshoz, a hivatalba, okmányirodába, máshova szükségem lenne jelnyelvi tolmácsra, akkor ezt biztosítsa. Magyarországon jelenleg kizárólag Budapesten lehet jelnyelvi tolmács végzettséget szerezni, de az ehhez szükséges lépcsőfokokat különböző megyei tanfolyamokon is el lehet végezni. A SINOSZ minden megyében biztosít erre lehetőséget az erre érdeklődőknek, és ezt követően, hogyha valaki sikeresen elvégzi a jelnyelvi tolmácsképzést, akkor lehetőséget kell találnia, és lehetőséget kell biztosítani számára 300 óra gyakorlat megszerzésére, ahhoz, hogy a tolmács bizonyítvánnyal és a 300 órás igazolással valaki regisztrálhasson a jelnyelvi tolmácsok névjegyzékébe. Ezt követően lehet csak hivatalos tolmácsként elhelyezkedni. Szabolcs-Szentmár-Bereg megyében 2 fő dolgozik főállású jelnyelvi tolmácsként. Országosan jelenleg teljes az igény lefedettsége, azonban a kormány a SINOSZ-szal együttműködve kialakított egy olyan programot is, amely a jelnyelvi tolmács személyes jelenlétét nem teszi szükségessé. Ez a kontaktprogram. Ez azt jelenti, és azt teszi lehetővé, hogy a hallássérült embernél mondjuk egy tablet segítségével egy bizonyos irodában ülve a jelnyelvi tolmács a modern infokommunikációs technológia segítségével tud közvetíteni mondjuk az orvos és a siket ember között, mondjuk egy hatósági ember és a siket ember között. Tehát nem kell ott lennie, hiszen az utazási költség, hiszen az sok egyéb költség, hanem egyszerűen a saját irodájából van ülve a jelnyelvi tolmács ilyen jelenléte, tehát a tableten a jelenléte meg tudja sokszorozni a hozzáférhetőségi esélyt, tehát ez a kormány elkötelezett, hogy ezt a programot tovább fejlessze, erre a infokommunikációs akadály mentesítési programra 4 milliárd forintot biztosítunk január 1-től. Ez megsokszorozza a hallássérültek hozzáférhetőségét, hiszen a fogyatékossággal élő embereknek minél inkább biztosítani kell a teljes társadalmi integrációt. Ezért a kormány programjaként 2019-től növelik a közép- és felsőoktatásban résztvevő hallássérülteknek biztosított óraszámot.